Coin Café, a mesterséges intelligencia hírei a kriptoszcénából. Üdvözlünk! Ma a Federal Reserve legutóbbi kamatdöntését vesszük górcső alá. Megnézzük, hogyan hathat ez, mondjuk a bitcoin árfolyamára. Igen. Van két, elég eltérő forrásunk. Egy kriptoelemzés, meg egy pénzügyi hírműsor átirata, ami inkább a politikai visszhangokra fókuszál. Pontosan. A célunk az, hogy kiszűrjük a lényeget mindkettőből, hogy egy teljesebb képet kaphass. Vágjunk is bele? Rendben. Szóval megnézzük a technikai elemzést a kriptopiacról, és akkor összevetjük azzal a, mondjuk így, kritikákkal, amik a Fed döntésének gazdasági, sőt, politikai hátterét boncolgatják. Érdekes lesz, hogy ugyanazt a helyzetet mennyire másképp látják. Kezdjük akkor a tényekkel. A Fed nem változtatott a kamaton. Maradt a 4,25–4,5%-os sáv. Ez a CryptoQuant elemzése szerint történelmileg ez inkább kedvező szokott lenni a bitcoinnak. Így van. Azt mondják, hogy a kamatemelési szünetek vagy a ciklus vége az általában ad egy kis hátszelet a kockázatosabb eszközöknek, mint amilyen a bitcoin is. Értem. De van egy másik érdekes dolog is, amit kiemelnek. A Binance tőzsdén figyeltek meg valamit. Miközben a bitcoin ára viszonylag stabilan ott van a $14,000 fölött. Ami egy erős támasznak tűnik, igen. Pontosan, szóval ez megvan. De közben a nyitott kötésállomány, az Open Interest, az OI, az meg csökken. Aha, stabil ár, csökkenő OI. Ez a divergencia, és ez gyakran arra utalhat, hogy a túlzott tőkeáttételes pozíciók, záródnak. Ez tulajdonképpen tisztíthatja a piacot egy esetleges emelkedés előtt. És akkor itt jön be a képbe a short squeeze lehetősége, igaz? Amikor az esésre játszókat úgymond kiszorítják. Pontosan. A CoinGlass adataira hivatkoznak, hogy nő az esélye egy ilyen forgatókönyvnek, ez akár 106 000-ig is felviheti az árfolyamot, mert ott sok eladói likviditás van. Igen, ez az optimista forgatókönyv. De említik a kockázatot is. Ha 104 000 alá menne az ár, akkor jöhet az order book spoofing. Igen, ez a hamis megbízásokkal való manipuláció. Ami akár egy rugpullhoz, egy hirtelen áreséshez is vezethet. Szóval nem egyértelmű a kép. Abszolút. Fontos látni mindkét oldalt. És miközben a kriptoelemzők ezeket a technikai jeleket nézik, és van benne némi optimizmusra okot adó lehetőség, addig a másik forrás, a Fox Business átírata az egészen más hangot üt meg. Ott nagyon keményen kritizálják Jerome Powell-t, a Fed elnökét, és itt hangsúlyozzuk, mi csak ismertetjük az ott elhangzott véleményeket. Így van, ez fontos. Szóval ebben a műsorban a forrás szerint Trump elnök és egy A.J. Antoni nevű közgazdász is élesen bírálja Powell-t. Azzal vádolják, hogy politikai okokból nem csökkenti a kamatokat. Igen, butának és pártos politikai kalandornak nevezik. Felhozzák, hogy korábban a 2024-es választások előtt vágott kamatot, de most nem. Pedig szerintük az adatok, például a csökkenő inflációs várakozások, amiket az atlantai Fed is jelez, indokolnának. Ez egy erős vád. De a kritika nem áll meg itt. Kiterjedt Powell előrejelzéseire is. Mármint? Antoni szerint Powell következetesen alábecsülte az inflációt. Most meg erre az évre túl alacsony 1,4%-os növekedést és túl magas 3%-os inflációt jósol. Tehát a pontosságát kérdőjelezik meg. Sőt, Antoni odáig megy, hogy Powell-t másodrangú ügyvédnek nevezi, aki szerinte nem közgazdász és a döntéseivel árt. Például megnehezíti az amerikai államadósság refinanszírozását, ami nem sokára nagy tételben esedékes. Kemény szavak. És még az is elhangzik a műsorban, hogy a Biden adminisztráció alatt szerintük annak politikája miatt leépült az amerikai feldolgozóipar. Szóval itt gazdaságpolitikai kritikák is vannak bőven. Tehát itt van ez az érdekes kettősség. Egyik oldalon a technikai elemzők, akik a Fed lépését akár még pozitív jelként is értelmezhetik a bitcoinra nézve, a másikon meg kőkemény politikai és gazdasági kritika.
ugyanazzal a döntéssel kapcsolatban. Látod, mennyire eltérő reakciókat válthat ki ugyanaz az esemény? Pontosan erről van szó. Az egyik oldal a chartokat, a számokat, a mintákat nézi, a másik a motivációkat, a politikai hátteret, a makrogazdasági következményeket. És ez a kettősség talán önmagában is egy jelzés lehet, nem? Hogy bizonytalan a helyzet. Abszolút. Jelzi a potenciális volatilitást. Lehet, hogy a piac technikailag optimista, mert már beárazott valamit, amit viszont a kritikusok erősen vitatnak. Akkor foglaljuk össze röviden. A Fed döntése után a kriptopiacon vannak biztató technikai jelek, mint ez a potenciális short squeeze. Óvatos optimizmusra okot adó jelek, igen. Ugyanakkor a politikai szintéren, legalábbis ebben a forrásban, komoly kritika éri a Fedet és Powellt. Az időzítés az indoklás miatt. Így van, ez jól mutatja, mennyire komplex a kép. Nem elég csak az egyik vagy csak a másik oldalt nézni. És ez el is vezet minket a záró gondolathoz neked, aki hallgatsz minket. Amikor ilyen ellentétes jelzésekkel találkozol, itt van a technikai mutatók optimizmusa, ott meg a gazdaságpolitikai döntéshozatal kemény kritikája. Te személy szerint hogyan súlyozod ezeket? Melyiknek hiszel jobban? Vagy hogyan illeszted be mindkettőt a saját képedbe a piacokról, a gazdaságról? Ezen érdemes elgondolkodnod.